16 tonna fekete szén, 16 tonnát raksz szén. Mennyi a bér, meghalni kéne, de nem lehet. Komlóváros napjainkban. Tavasz 2021. Érzelmi és helyi kötődésből gondoltuk úgy, hogy kis dokumentumfilmet készítünk a városról. Egyszerű eszközöket használva, stabilizátorra szerelt mobilkamera és két átlagos digitális fényképezőgép segítségével indultunk neki, többször is hétvégente, hogy gyalogosan, busszal, túrázva filmmel vegyük, megörökítsük a város jelenét. Természetesen a teljesség igénye nélkül. Kérem, nézzék el az ebből fakadó hiányosságokat. Nem állt rendelkezésünkre korlátlan szabadidő, összetett videóvágó program vagy hangstúdió, viszont hajtott a lelkesedés. Kisfilmünk közel két hónapig készült így. Az időjárás pedig olyan volt, amilyen. Egyszerű szerkesztő programmal állítottuk egybe az elkészült jeleneteket, és igyekeztünk azokat hangulatossá, érdekessé tenni. Reményeink szerint egyszer majd maradandó emlék fog válni belőle, gondolva azokra, akiket érdekel, vagy megérint a téma. Felelevenítjük a város jelenét, és történelmi múltjába is röviden belekóstolunk. Kérjük, hogy akit érdekel, fogadja tőlünk szeretettel. Pécstől északkeletre, a mecsek szívében, gyöngyszemként, zöldövezetben fekszik a valaha szebb napokat is látott bányaváros, Komló. A város különleges arculatát annak a fosszilis energiahordozónak köszönheti, amely a város alatti geológiai réteg sorokban rejtőzködik. A mai mecseket hordozó lemeztöredékek ugyanis 200 millió évvel ezelőtt olyan ősföldrajzi környezetben helyezkedett el, mely kedvezett a színképződésnek, meleg és csapadékos klímával. A lassan süllyedő folyóvízi, tavi, majd tengerparti környezetben valaha élt hatalmas mennyiségű növényi anyag iszappal temetődött be, oxigénmentes környezetben a fokozódó nyomás és a növekvő hőmérséklet hatására hosszú idő alatt fekete kőszénné alakult. A széntelepes összlet vastagsága Pécs körül 1000 méternél is vastagabb, még észak felé haladva pár száz méteresre vékonyodik. Meredek dőlésű, szerkezetileg erősen deformált széntelepek darabszáma körülbelül 190. Ebből azonban 17-30 csak művelhető.
Komló térségében már a 18. század óta ismerték a felszín közeli szénkibúvásokat, de jelentősebb mélyműveléses bányászata csak a 19. század végén kezdődött el. 1892-ben kezdett el termelni az Adolf, a Glanzner és a Szerencse tárna, és 1898-ban kezdte meg működését az első függőleges akna, az Anna akna. A szénbányászat és az infrastruktúrát fejlesztő hatásai a két világháború közötti időben nem csak Komlón, hanem a környező településeken, például Zobárpusztán is jelentős fejlődést indítottak el. Az 1950-es évek elején Komló lakosságának fele, körülbelül 11 000 fő a szénbányákban dolgozott, s ekkor vált igazi szocialista bányászvárossá is. Az 1951-ben városi rangot kapott település lakossága az 1990-es évek elejére 30 000 fölé emelkedett. Természetesen sok más hasonló magyarországi bányászvároshoz hasonlóan Komló és térségét is elérte a végzete. A 90-es évek végén bezártak a bányák, gazdasági okokra hivatkozva, 2000. január 31-én pedig felgördült az utolsó csilleszén az Obákaknából. Napjainkban az útját kereső szociál hangulatú városházai között sétálva, mindenütt a bányászmód emlékezete köszön vissza. Erre jó példa a múzeum mögött 2014-ben felállított bányászati emlékmű, a kisfilmben hamarosan következik, és emlékhely, amelyhez egy hajdani, aknatorony 6 méteres kerekét, csilléket és mozdonyhoz kapcsolt bányavasúti kocsikat is felhasználtak. Komló utolsó becsült népessége 2019-ben 24.886 fő, ami a népesség fogyatkozását illetően 2021-re vetítve körülbelül 24.544 fő lehet. Komló, németül Komlau, horvátul Komló, Észak-Baranyai város. A megye székhely után a megye második legnépesebb települése. Egy századon át szénbányászatára volt nevezetes. A szocialista időkben erőteljesen fejlesztették, és ugye 1951-ben nyilvánították várossá. Mára Észak-Baranya meghatározó gazdasági, közigazgatási, kulturális és egészségügyi központja. Hozzátartozik Sikonda, üdülőfalu, 1954 óta Kisbattyán, Mecsekfalu, Mecsek Jánosi, 1958 és 92 között pedig Mánfa is a része volt, Pécs-Budafával együtt.
Komló története nem az iparosodással kezdődött. A hét dombra épült kis falut már a rómaiak is megismerték, letelepedtek a környéken, a ma Pécsként ismert Szofiáne mellett Mecsek Jánosiban, Mecsek falun, Zobák pusztán több leletet és őrtornyot és villaépületeket találtak. A mai Komlót először 1256-ban említik egy oklevélben, ekkor még Villa Komlóként. A középkor folyamán végig pécsváradi apátság birtokában volt egészen 1526-ig. A törökök 1543-ban vették birtokba a térséget, az egyik pécsváradi pasának pedig annyira megtetszett Komló, hogy egy nyaralót is építetett a faluban. Az évtizedekig húzódó háborúk alatt Komló is csaknem elnéptelenedett. 1697-ben mindössze 9 lakosa maradt. A 18. század közepétől indult meg a bányászat, a fejlődést pedig a század végén megjelenő német telepesek is segítették. A másik fő húzóerőt pedig a sikondai fürdő jelentette. Komlónak 1910-re 1500 lakosa lett. Szén felfedezését a térségben a 18. század második felére teszik, első előfordulását hivatalosan 1769-ben jelentették be. Az államosítás előtti időszakban három tulajdonos osztozott a pécsvidéki bányákat 1829-ben, az első Dunagőzhajózási Társaság szerezte meg. A komlói bányát 1909-ben a Magyar Állam kincstár vásárolta meg, még az északmecseki bányák 1868-tól a Kőszénbánya és Téglagyár Társulat Pesten nevű részvénytársaság, 1898-tól az esztergomi Szászvári Kőszénbánya RT tulajdonába kerültek. A szénbányászat eleinte rendszertelenül több éves kihagyásokkal folyt. Az első táró, a háztető nyílt meg. A bányákat kisvasutak kezdték kiszolgálni, és hamar megindult a villamosítás is. 1884-től pedig előbb világításra, később munkagépek meghajtására használták az áramot. Thank you.
fejlődés a környező településeket is érintette. 1925-ben nyílt meg például Mecsekszabolcson az István, majd két évvel később Pécsbánya telepen a Széchenyiakna. A Komló melletti Zobák pusztán 1943-tól indultak jelentősebb munkálatok. A gyökeres változást azonban az 1949 és 54 közötti időszak jelentette. Ekkorra összesen 4 új vagy helyreállított bányaüzem működött Komlón. Az időszak végén 11 ezer ember, a lakosság fele dolgozott a bányákban. A legjelentősebb aknák az Anna akna mellett a Zobák, Béta, Hármas akna, valamint a Kossuth altáró voltak. A bányák legfőbb feladata 1956 tavaszától a Dunai Vasmű szénellátása lett. Bár a komlói szén végig magyar kézben maradt, a térség több bányája szovjet tulajdonba került, azokat a Messhart, magyar-szovjet hajózási RT üzemeltette, egészen a vegyes vállalat 1953-as felszámolásáig. Az 1950-es évek elején még őrizte falusias jellegét. Hasonló települések vannak a Bükkben, Pápa környékén, Bakonyban. A frissen érkezett több ezer munkás elhelyezésére hamarosan itt is panelházak, lakótelepek, egész városrészek, például Kökönyös, Béta, Szállásfalu, Kenderföld épültek ki. Az első épületek a sztálinvárosiakhoz hasonlóan inkább hasonlítottak a 30-as évek szovjet lakóházaihoz, ahogy a Dunaparti városban, Dunaújvárosban, itt is figyeltek azonban az zöldterületek kialakítására. A város építéséhez itt is toboroztak önkénteseket, valamint a bányákban rabokkal és katonákkal is dolgoztattak. Az 1950-es években még a Pécsi szénmedence bányáiban termelték a legtöbb szenet. 1956-ban az egész mecseki szénmedence termelése 2,38 millió tonna szén. Ebből Komló 40%-kal részesedett. Moldova György, a híres író, 1955-ben érkezett Komlóra hirtelen felindulásból, és pár hónapot dolgozott is a Kossuth aknában. Moldova György így idéz föl emlékeiből. 21 éves koromban mentem le ebbe a baranyai bányászvárosba. Nevét korábban csak a toborzó plakátokból ismertem. Jöjjetek Komlóra építeni a szocialista hazánkat. Várnak a komlói széncsata hősei. Hirtelen indulatomban szálltam rá magam, hogy leutazzam ide. Bármilyen fellengzősen hangzik is, Komló számomra a szocializmus leglátványosabb, már-már jelképpé emelt vállalkozását jelentette. Egy kis 50 vagonos bányából a magyar széntermelés legfontosabb bázisát fejlesztették ki, a 3-4 ezres falu pedig 30 ezres várossá vált. Sehol nem vívtak keményebb és több áldozattal járó harcokat ezekért a célokért, mint itt a föld alatt. Nem akarom azt állítani, hogy a bányászok magasztos eszmék nevében szálltak le a mélybe, nem piaci bérben dolgoztak, fizetésük műszakpótlékkal, prémiumokkal és hűségjutalmakkal az akkori átlaggeresetek kétszeresét is kitette, de nem is átlagos szinten kellett teljesíteniük. Az egészségüket, sokszor az életüket adták viszonzásul. Teljes soggal emelkedtek a korszak jelképes hősi alakjaival.
érdemes kicsit elkalandozni a város kulturális élete irányába is. A város közművelődését szolgáló egyik főintézmény a József Attila Városi Könyvtár és Múzeális Gyűjtemény, amely helyi történeti múzeum, a bányászat fényképekkel, tárgyakkal illusztrált történetének bemutatása a fő célja. A természettudományi gyűjtemény a rovarok mellett gazdag kőzetanyag és kőzetmintagyűjtemények birtokosa. Fontos a színház és hangversenyterem a városban, amely neves színészeket és előadó művészeket lát vendégül rendszeresen. További rendszeres rendezvények a Kolbásztöltő Fesztivál, a Minden Más Alternatív Kulturális Fesztivál, az Európa Nap Örökség Fesztivál, Tópart, a Sikondai Tószínpadon, a Street Arts a Városház téren, a Komlói Amatőr Színházi Találkozók, a Hétdomb Fesztivál. A sportélettel kapcsolatos első dokumentálható esemény 1922-től íródik, amikor megalakult az első labdarúgó csapat. Mivel a csapat alapítója valamikori MTK játékos a kék-fehér színeket hozta magával, így a komlói csapat ma is a kék-fehér színeket kapta. A Hajdani Labdarúgó Egyesület a Komlói Bányás Sportklubnak, korábban Komlói Bányás Sportkör, amely ma a város legnagyobb sportegyesülete. Híresek még a férfi kézilabdázók, a Komlói Bányász férfi asztali tenisz csapata, a női kosárlabdázók, és vannak egyéni sportágak, mint például atlétika. Üzhető sportágak még az asztali tenisz, automotorsport, dárc, íjászat, lovasport, ökölvívás, sakk, sporterobik, triatlon, úszás, vívás, vízilabda. A város legnagyobb sportlétesítménye a részben felújított, részben felújításra szoruló Komlói Bányás sporttelep, amely a város szélén gyönyörű természeti környezetben helyezkedik el kék-fehér színben. Megtalálható benne egy 10 000 néző befogadására alkalmas labdarúgó stadion, egy füves, műfüves és egy salakos edzőspálya, illetve sportcsarnok, futófolyosó és tekepálya. A város szívében helyezkedik el a sportközpont, 1000 fős lelátójú csarnokkal, 33 méteres medence hosszúságú tanúszodájával. Visszatérve a bányászatra, a bányákban folyamatosan zajlott a kitermelés, javarészt kézi erővel, ami nem csak megterhelő, de igen veszélyes is volt. A veszélyeket fokozta a mecseki bányákban nem ritka sújtó légrobbanás is. A legtragikusabb eset 1974. novemberében következett be, ekkor 7 bányász vesztette életét, és 24-en megsebesültek. A robbanás erejét jól jellemzi, hogy mintegy 400 köbméter szenet fedőkőzetet dobott ki, és 40 méter hosszúságban megtöltötte a várvatot. A bányászok évszázados szolidaritását jól mutatja, hogy a robbanást követően az összes szomszédos akna személyzete a bajba jutott társaik mentésére indult. Thank you.
lassú leépülést és az elkerülhetetlen változásokat Moldova is megemlítette. A bányabezárások nagyon visszavetették Komlót, annak ellenére, hogy az utolsó tárna 2000-ig működött, igaz jelentősen lecsökkent kapacitással. Később magának Komlónak a sorsában élte meg a legteljesebb bukását a szocializmus kísérletének, a reménytelen utóvétharcoktól a végső kudarcokig. A bányászat és maga a bányász is számon kívül került. Sorra lezárult a Kossuth, Béta, Zobák akna. A város olyan lett, mint maga az ország, mindennapos gondokkal küszködik, az igazi kibontakozás reménye nélkül. Az 1980-as évek második felére a Mecsegi Szénbányák vállalat is a csőd szélére került. A bányaüzemek veszteségesen termeltek. A vállalat a szocializmus éveiben kiemelt helyzetet élvezett, különösen a komolói szénbányászat, amelyet elsősorban a Dunai Vasmű kiemelt kokszénbázisaként fejlesztettek. Termelése túlszárnyalta a pécsi kerületét is. Az 1980-as évek közepén egy gigantikus 28 milliárd forintba kerülő állami beruházást terveztek, ez már nem valósulhatott meg. A létszám és a teljesítmény csökkenését a korszerűsített technológiával sem lehetett ellensúlyozni. 1986-ban a veszteséges vállalat ellen megindult a szanálási eljárás, de a veszteség növekedését ezzel sem lehetett megállítani. Fejlesztési programot 88-ban leállították, a szép csendben felváltotta a túlélési program. 2000. január 31-én Zobák bányából is felhozták az utolsó szénnel telt csillét. Oldalán a lefelé fordított kettős kalapács és a tetejét elborító koszorú kereszték, hogy több mint 100 év után megszűnt a komolyi mélyművelésű szénbányászat. A gyászbeszédet Túza István bányamérnök tartotta. Temetjük a jelenlegi technológiai színvonalon gazdaságosan ki nem termelhető 74 millió tonna szénvagyont, a benne rejlő mintegy 2000 millió köbméter metán energiáját is beleértve. Azzal, hogy a kincs hasznosítása az utókorra vár. Temetjük a szén kitermelésével járó fizikai, szellemi erőfeszítéseinket és kudarcainkat. Temetjük a bányákhoz fűződő reményeinket, csodavárásainkat, a munkahelyeinket. Az elmúlt 10 évben 55 ezer bányamunkás távozott a szénbányászatból. A közeljövőben további 15 ezer bányász hagyja el választott szakmáját. Temetjük végül életünk, és a sorsunk Zobák bányához kötődő kisebb-nagyobb darabját örökös hiányérzettel és különösen azokkal, amelyekkel 69 társunktól elbúcsúztunk. Ennyi áldozatot követeltek a katasztrófák. Moldova György. Az ótestamentum áthűt gondolatával búcsúzom. Megmérettettél, megszámláltattál és túlságosan nehéznek találtattál. Utolsó jó szerencsét!